Sziasztok, kedves ikrek! Egy kicsit megkésve, de elhoztam nektek is a szeptemberi asztrológiai kör kirakást. Nézzük azt, hogy milyen energiákban vagytok szeptemberben, hogyan alakul az életetek. A taró, az álmok tarója, pakli energiái alapján. Nézzük, milyen energiákat észlel az álmok tarója az ikrek jegyszülötteinek. Nézzük. Örülök, amikor így kijönnek, mert nem túl hangos a kamerába, ahogy a kártyákat keverem. Jó, köszönjük szépen, ez már feleslegessé vált. Jó. Kelyhek 10-es, jaj, de szeretnétek már otthon érezni magatokat, egy olyan kapcsolatot, amiben tényleg megoszthatjátok azokat a belső, otthonos érzéseket a másikkal. Szeretnétek egy olyan kapcsolatot megélni, ahol nincsenek titkok, ahol mindenki, mind a két fél önmagát adja, és szabadon, az én szabadságával kötődhetnek egymáshoz. Amit jelenleg látok, hogy egy elindulás, valamit ott hagytatok, ér még apródja, egy új lehetőséget mutat. Előfordulhat, hogy ezt a kapcsolatot, ezt a kapcsolódást kellett fájó szívvel ott hagyni, és már vágytok is vissza, de egy új lehetőséget észlelek itt a láthatáron. Van egy szenvedélyes kapcsolatotok, de én úgy észlelem, hogy ez egy harmadik fél. Ez előfordulhat, hogy egy másik vonzó lehet, sok potenciált láttatok ebben, viszont olyan ez, minthogyha csak egy harmadik energia lenne, és nem az, amit csak vele osztanátok meg. Nagyon jó kilátásokat, vagy kilátásokkal kecsegtett titeket a pénzszerzési lehetőség, viszont érdekes, hogyha egy új munkahelyre mentek, egy új közösségbe, akkor bizony ott el kell engedni a gyeplőt. Szóval ott nem lehettek ti azok, akik bármilyen döntést is hoznak. Egyszerűen nektek elég sok áldozatot kell hozni
ezen az új munkahelyen. Nem tudom, hogy ezt az új kapcsolatot, aki egy ilyen, mondom, harmadik energiaként is megjelenik, vagy még hogyha lenne, vagy lesz, akkor is nem lennétek valami hűségesek hozzá, nekem úgy, valahogy úgy mutatkozik, és még hogyha elvennétek, vagy ugye házasságra lépnétek, vagy esetleg összeköltöznétek, akkor is olyan számomra ez, mint hogyha egy jó anyagi lehetőséget biztosít számotokra, és olyan, mint hogyha érdekből vennétek el, érdekből költöznétek össze. Vagy igen, lenne ez az élettársi kapcsolat. Mit nem mondtam még? Igen, úgy tűnik nekem, hogy itt egy nagyon csúnya árulás miatt voltatok kényszeredettek a vállásra, az előző kapcsolatot ott hagyni. Nem, egyszerűen kénytelenek voltatok, annak ellenére, hogy nem akartátok, annak ellenére kényszeredett helyzetbe kerültetek, és nagyon-nagyon olyan ez, mint hogyha kivették volna alólatok a talajt, a lábatok alól a talajt. Fú, nagyon fáj, nagyon, hogy is mondjam, csúnya lehetett ám ez az árulás, mert megmondom, hogy miért, mert ugyan fáj nektek, meg fájó szívvel mentetek el, mert nagyon jó volt ez a kapcsolódás, viszont érdekes, hogy lelkileg ez bánatot bennetek nem okoz. Fájó a szív, igen, olyan nehezen mentem el, de mint hogyha nem is gondolkodnátok azon, hogy nem megyek, még hogyha a fene-fené teszik akkor is. Rengeteg erőt gyűjtöttetek, és az is látszik, hogy támogatást kaptok a felsőbb rendű energiáktól. Össze fogjátok szedni, stabilak lesztek, legalábbis nagyon ezt tervezitek, nagyon szeretnétek egy stabil kapcsolatot, és egyben reménykedtek is abban, hogy a kapcsolat az, mondom, egy otthonos és egy jól kapcsolódó energia, ami összehoz titeket, hogy otthon érezzétek magatokat ezzel a másik személlyel. Érdekes. Az, hogy feladjátok a büszkeségeteket, az erő abban mutatkozik, hogy ti feladjátok azt az ösztönt, azt az állati ösztönt,
és szeliden, mondom, feltett kézzel fogadjátok azt az energiát, ami a biztonságot és ezt a jó kapcsolódást eredményezheti. Nézzük meg, hogy az önfejlesztő kártyák mit tanácsolnak, mit mondanak, mit javasolnak. Hát a lehetőségekről beszél, itt egy ajtó, amit esetleg ki kéne nyitni. Igen, azt mondja, hogy ahogyan új kapukat megnyitsz, invitálod az új lehetőségeket az életedben. Nézzük azt, hogy melyik az a kristály, amelyiknek a rezgése és hatása pozitívan segíthet abban, hogy energiával és egy jó érzéssel feltöltsön. Ez az opál lesz, írd rá egy papírkára, hogy opál, és tartsd magadnál. Ha esetleg van opálod, akkor azt hord magadnál szeptemberbe, mert pozitív energiával fog feltölteni az intuíciót, az önerőt, és az újjászületést, azt, ami fel tud újítani, egy kicsit fiatalít, felfrissít téged. Képes vagyok elengedni minden bánatot és negatív érzelmet, ami nem szolgál engem. Úgyhogy töltődjetek fel ezzel az opállal. Nézzük, hogy az angyalok mit szeretnének tudatni veletek. Mi az, amit az angyalok tudatni szeretnének veletek. Ó, többet is kaptatok. Siker. Figyeld a jeleket, keresd a jeleket, és gondold át nagyon jól, esetleg újra átgondolásra van szükség. Én nagyon szépen köszönöm, hogy itt voltatok, remélem, hogy tetszett a kirakás. Ha igen, akkor kérlek, nyomjatok egy lájkot, és ha gondoljátok, iratkozzatok fel a csatornámra, hogy még több videót oszthassak meg veletek. Én köszönöm, hogy itt voltatok, és sok szeretettel várlak titeket a következő videómban is. Sziasztok!